Semmilyen madár. A sóméter mélyre nyúlik. A Csíki medence fékekbe. Egykor Csíkszentlélek felső tíze. És elmegyünk, hogy jobb magyarok legyünk. Ez a Nagy Magyarország 1914-ben, vesztes háború után szétszették az ország. A lakosság 20,8 millió volt, lett belőle 7,6. 3 perc lesz vissza. Lehet, hogy most lesz egy óra. A fölföldobott kő. Ha nem lesz tanterem, hol a tanító nyíló ajkán igevirág magyarul terem. Mert alapvetően éveltem. Egészenek a széljegyét. Ugye említ magyar. Itt van a tanulókat. Iribók Augustin a bőrházban. Magyarságon Elmondta a gyerekjároda. Tisztelettel köszöntöm a... Mási áron kint van a rengetegben. De hervadni kezdett ez a kevés. Ez ebben a ház... Tehát az első Gyergyószai Miklósra betelepítettük. A képviselőt rögtön az jutott az eszünkbe. Falszik a pacogot. Egy baráti díszoklevelet. Látszik belőle. Bánt engemet ágyba. Valamit tartok a kezem. Barátság karkötő. Szép haza, édes jó Istenem, légy kegyelmes. Melyik városból való? Jó, ha kész vagy, mondtad? Székelyudvarhely. Nagyszerű. Azt a napot kell 3 percbe jellemezni a csapatnak. Gyuri majd értékeli, hogy melyik volt a legjobb. Kolozsvárra mentünk, megnéztük. Szerda, utána voltunk Parajdon a Sorványában, Józsa János Astárnél voltunk. Harmadik napon gimnásban megnéztük a határkövet. Ja, tényleg a futballnál. Házsongál, ne Apollo. Utána elmentünk a Tükör utcába. Az is jó. A Szobrát, és Sötétben. Igen. Milyen elégedettségi papír? Tudtatok önállóan beszámolni az angyalkák 4 pontot kaptak. És függőlegesen össze kell olvasni valamit. Ennél a városnál halt meg Petőfi Sándor. Ismer, és utána összedugjátok a fejeteket, és lesz 4-esnél tartunk. Akkor az aradi vértanúk emlék. Melyik a Székelyek Szenthegye? Gyergyóban.
Csangu. Aki nagyon szereti az activity. Tíz csapata. A tűzcsapata 50. És a Nyársapáti Iskolai Társulást alapított. Csendő Nyársapáti. Ő nagyon jó volt. A kollégákból is és időt adni ma az 5 nap eseményeiből. Tehát az Visszavégzett jó magyar,